Jó reggelt kívánok, Igyártó Rika vagyok, az Agrosziknek az igazgatója. Szeretettel köszöntök mindenkit, önöket is és előadóinkat is, és köszönöm szépen, hogy eljöttek a rendezvényre. Remélem, hogy egy szép tartalmas napnak lesznek a tanúi. A mai találkozó ötletem most már lassan egy 2 éves történet, amikor Motika Róberttel leültünk és elmondta, hogy mekkora szükség volna arra, hogy a húsmarha tenyésztőknek szervezzünk egy szakmai napot és egy állatkiállítást is, de mi úgy gondoltuk, hogy legelőször egy szakmai nappal indítunk, aminek legyen egy elméleti része, ahol megkértünk pár neves előadót, ezek között dr. Wagenhofer Zsombort, Nagy Péter Tamást is, aki sajnos nem tudott eljönni, és Teodor Maruska mérnök urat is, akik az aktuális problémákról tudnak beszélgetni, meg arról, hogy tulajdonképpen hol tart a húsmarha tenyésztés helyzete úgy Európában, mint Magyarországra, illetve Romániára levetítve, a mérnök úr esetében pedig a legelőkről, hiszen nálunk még talán nincsen annyira a köztudatba, meg a mezőgazdasági köztudatba, hogy hogyan fejlesszük, hogyan tegyük jobbá a legelőinket. És tudtuk, hogy ez az ágazat tulajdonképpen ez egy szűk ágazat, a húsmarha tenyésztés, viszont úgy gondolom, hogy ugyanannyira a mezőgazdaság része, és nagyon fontos, hogy ezek az állattenyésztők is képviselve legyenek, és szakmai segítséget kapjanak. Nagyon sok gazdatalálkozót szerveztünk azért, hogy gazdáinknak tudjunk segíteni minden téren. Az elmúlt évben 29 gazdatalálkozónk volt, tehát egészen úgy értem, az elmúlt évet mindig úgy veszem, hogy a mezőgazdasági ciklusokról beszélünk, hiszen nyáron nem szoktunk szervezni gazdatalálkozókat, gazdáink akkor dolgoznak, betakarítanak, mindig újra kezdjük ősztől a gazdatalálkozókat, és azért mondom, hogy az elmúlt évben gyakorlatilag júniusig 29 gazdatalálkozót szerveztünk 29 településen, ahová mindig meg szoktuk hívni az API, az AFIR, a DSZV képviseletét is, valamint szarvasmarha tenyésztőket, és nyilván Köncei Csaba képviselő segítségével, hiszen nagyon fontos nekünk az, hogy a gazdák minden intézkedéssel napra legyenek, és amennyiben tudunk, segítsük az ő munkájukat. Ha információval, ha egyéb dologgal, például segíteni kitölteni nekük dokumentációkat, tehát hogy mindennel napra készek legyenek, és ebben nagyon nagy segítségünkre van Köncei Csaba, hiszen ő első kézből látja ezeket a változásokat a Románia parlamentbe, és pont ezért fontos, hogy ő is mindig jelen legyen ezen a gazdatalálkozón. Ugyanúgy gazdatalálkozóinknak vendége Gál Károly parlamenti képviselő, Fehér László Ödön szenátor, hiszen ők Bukarestbe azért vannak, hogy tudják képviselni úgy gazdáinkat, mint másokat is. Tényleg a Magyar Állattenyésztők Szövetségével nagyon komoly együttműködése van a mi egyesületünknek. Lényeg az, hogy nem vagyunk egyedül, és ez a fontos, hogy jól össze tudjunk kapaszkodni, egymásra számítani, és a húsmarha tenyésztőket jól meg kell szervezzük, fontosak ezek a találkozók, fontosak a közös problémákról beszéljünk és megoldásokat találjunk, és azért külön örülök, hogy a gyepgazdálkodásról is szó lesz, hisz azt gondolom, hogy egy óriási erőforrás van a kezünkben, tehát a 3 megyében nagyon komoly gyepterületek vannak, ezeket hogy használjuk, hogy tudjuk hasznosítani, ez egy nagy kérdés, illetve a folyamatos dilemma, hogy intenzív vagy extenzív tartás, ez is egy érdekes téma, és itt is kell segítsük a gazdákat, hogy mindenki megtalálja úgymond a helyét, és a következő időszakban, hogy 2028-tól milyen támogatási rendszer lesz. Ez is egy érdekes kérdés, és arra időben felkészítsük a gazdákat, hogy gyakorlatilag maximalizálni tudjuk a lehívható támogatásokat, és piacra tudjuk termelni. Tehát ugye, ha a 90-es fordulat éveit nézzük, akkor valamikori 118 000 szarvasmarháról, ennyi volt statisztikailag 90-ben Háromszéken. Ahhoz képest az évek folyamán egy drasztikus csökkenés látszott, egészen közel 25 000-ig. Tehát a 115 000-ről lejöttünk a 2000-es évek elejére 25 000, 28 000-re,
Utána lassan visszajött egy olyan 45 000 szarvasmarhára. Azt kell még hozzátegyük, hogy a Kovászna megyében, 90-es években csak tejelő marháról beszéltünk. Esetleg a hímnemű, a bikaborjukat izlaltuk fel, és azt küldtük exportra. A mostani adatlétszám szerint hát a tejelő marhák száma, abból a 45 000-ből hát még mindig a 40 000 környékén van, de most már, vagy 38 000 környékén, de most már a húsmarhák is megjelentek külön, mind ágazat, és ezeknek az egyedeknek a száma most már, mit mondjak, egy olyan 5-6 000 környékére tehető. És van-e ebben jövő? Tehát jelenthet-e alternatívát a gazdáknak a húsmarhák tenyésztése? Hát mindenféleképpen jelenthet egy alternatívát, de azt kell tudni, hogy ez is egy olyan ágazat, amit nem lehet kis gazdaságokban, tehát ilyen 5-6 tehenes húsmarhafarmok nem léteznek. Tehát ahhoz, hogy egy húsmarha farmot és egy húsmarha tenyésztést elindítsál, és abból tudja profitálni, ahhoz minimum egy 150-200-as állomány kell ahhoz, hogy ezt tényleg profitorientáltan és nyereséggel lehessen végezni. De lehet egy alternatíva. Már ugye azt látjuk a tejelő szektorban is, hogy sajnos, én szerintem sajnos, hogy a kis 2-3 tehenes, 5 tehenes gazdaságok eltűnnek, fogynak, profilálódik a tejtermelés is egy nagyobb létszámú gazdaságok irányába. Ez most persze függ attól, hogy ha családi gazdaságként veszik, akkor egy olyan 30-50, ha pedig teljesen professzionális farmokra veszik, akkor ott már több százról beszélünk. És tehát a legelő kihasználást tudnánk alternatívként a húsmarháknak úgymond felajánlani, mert ugye ha eltűnnek a kis és közepes, vagy a kis gazdaságok, az 5-6-10 tehenes gazdaságok, akik kiártak a legelőre a tejelő szektorban is, azok ha most visszaszorulnak, akkor a legelő kihasználatlan maradnak, és ennek lehet alternatívája a legelő kihasználásnak a húsmarha tenyésztés. Tehát akkor azt mondja, hogy a nagyobb gazdaságoknál a tejelő szarvasmarhák igazából már mind így farmosítva vannak, tehát nem hát, ez az irány mindenféleképpen, és ezek már nem járnak ki a legelőre, mert ezeknek már teljes mértékben professzionális takarmányozási rendszerük van. Ugye minél több tejet elérni, tehát azt, hogy most mondjam, sétáló tejelőtehénnel nem lehet, mert a gazdaságosság és a nyereségesség megköveteli azt, hogy minél több tejet termeljünk, az csak igazából istáló technológiában lehet, és ez azt jelenti, hogy fel fognak szabadulni legelő részek, legelők fognak felszabadulni, amit valamilyen szinten ki kell használnunk, és ennek lehet a húsmarha egyik alternatívája. Mert ha nem, akkor igazából már csak a juhok maradnak, gondolom a Igen. legelőre, nem? Igen, már csak a juhok maradnak, ez sem lenne még olyan nagy probléma, csak az a helyzet, hogy annyi juhot sem tudunk tartani, mert annak is kell egy bizonyos gazdaságossággal legyen. Ha megnő a juhlétszám, az valószínűleg az értékesítési gondokhoz fog vezetni. Tehát akkor a legelőink eldősödnek, még ez sem lenne olyan nagy probléma, csak akkor az elerdősödött legelők azok erdőgazdálkodásilag nem nem hasznosak, akkor mondjam így. Tehát ezek azok a problémák, amelyeket ezen a mostani tanácskozáson, úgymond húsmarha konferencián boncolgatunk, és próbálunk megkeresni lehetőségeket, utakat, hogy ezeket a problémákat hogy kezeljük a lehető legjobban. Úgy a gazdálkodók számára, mint a természet számára is. Lényegében abban a pillanatban, mikor ezt az egész úgymond programot, ezt a húsmarha programot mondtam én a felvezetőmben, hogy 15 évvel elindítottuk, akkor azért már utána is néztünk, hogy az értékesítési lehetőségek, tehát itt két irányt látok, egyik a fogyasztókat, itthoni fogyasztókat olyan irányba felvilágosítani, hogy azért a marhahús fogyasztás az egy egészséges dolog, kivált azok a húsmarha, vagy azt a marhahúst, ami egy természetes legelőn legel,
Ez egy nagyon jó dolog, és arra ösztönözni az itteni fogyasztókat, hogy lehető legtöbb marhahús fogyasszák. Ebben is vannak lépések, és ez látszik is, hogy azért megjelentek az üzletek polcain a marhahús készítmények, és nem csak. És a másik dolog az export, az arab és a török, hát mondjam, a közel-keleti piacokra. És ez létezik, ez is működhet, de ehhez meg tényleg az kell, hogy akkor ez az ágazat olyan szintre fejlődjön, hogy tömeget tudjunk exportálni. Van exportőr valamennyi, de azt láttuk, hogy még mindig a bemutatókból láttuk, hogy azért a romániai belső fogyasztást a húsmarha termelésből, a hústermelésből le is tudjuk fedni 100%-osan. Poate puțină lume înțelege sau spune, dar eu susțin că aproape în fiecare comună ar trebui să facem un monument celor care mai cresc animale. Pentru că merită toată stima și cu cât trece timpul, ni se confirmă acest fapt. Pentru că în cultura vegetală, dacă încă un bun agricultor cu un bun tractorist poate să lucreze 1000-2000 de hectare, lângă animale trebuie să stai zi de zi și sâmbătă și duminică și cred că încă nu se asigură suficientă stimă și respect pentru cei care încă mai cresc animale. Én úgy látom, hogy a székelyföldi gazdák nagyon szívesen eljönnek, hogyha a térségnek megfelelő az a téma. Mi mindig azt meg szoktuk nézni, hogy ahová megyünk, ott mi az, ami leginkább érdekli az embereket. És ha mennyiben lehetőségünk lesz a jövőben is szakmai sátrakkal, szeretnénk kimenni településekre, meg szakmai előadásokkal. Az Agrosziknek tulajdonképpen szoros partnerségben együtt dolgozik a székelygazda szervezetekkel, akik szintén szakmai előadásokat szerveznek, úgy Hargita megyében, Maros megyében, mint Kovászna megyében is, és együtt szoktuk partnerségben megcsinálni ezeket a rendezvényeket. Azon kívül azt tudjuk, hogy az Agroszik nagy hangsúlyt fektet nem csak a mezőgazdaságra, hanem a hagyományos termékekre is, meg arra, hogy a helyi termékeket tudjuk minél jobban eladni, tudjuk jobban értékesíteni, mint eddig. Innen indult a gasztropont képzés is, amit közösen csinálunk Krisán Marikával az Országos Hegyvidéki Ügynökségtől. Ennek az a lényege, hogy olyan helyi gazdasszonykonyhákat létesítsünk, ahol a turista meg tudja kóstolni a hely specialitásait. Most már ennek is már a 18-19. állomásánál tartunk. Ma pontosan Zabolán zárjuk le a gasztropontot, azért a kollégák egy része Zabolán tartózkodik, és ezt is fogjuk folytatni addig, ameddig a megye minden települését lejárjuk. Ennek is nagyon fontos és nagyon szinte elengedhetetlen az, hogy majd elinduljon ebből egy olyan gasztrópontlánc, ahol az ide látogató turista, vagy akár a Kovászna megye is, ha szeretne, akkor tudjon megkóstolni egy olyan gulyáslevest, vagy egy olyan házi kosztot, amilyet még nagymamáink főztek, hiszen mindig mindenkit, ha megkérdezünk, hogy mire emlékszik a gyerekkorából, nagymamának valamelyik főztjére. Én is így vagyok vele, úgyhogy én nagyon-nagyon támogatom ezt a dolgot. Az Agroszik felvállalja-e azt, hogy a megtermelt mezőgazdasági termékek minél inkább feldolgozott formában kerüljenek piacra? Igen, mi ezt nagyon támogatjuk, csak sajnos nálunk ez még nagyon gyerekcipőbe jár ez a dolog, nem úgy értve, hogy a megyét ez teljes Romániára értve igaz, hiszen itt nálunk mindig nehezebb feldolgozni egy készterméké, mint eladni a már meglevő alapanyagot. De annak külön örülök, hogy van a megyében tejfeldolgozó, akár kicsiben is van, tehát azt tudjuk, hogy Nagybacomban is van egy kis tejfeldolgozó. Borzasztóan örülök, amikor látom a termékeiket a polcokon, azon kívül nagyon örvendek annak, hogy a Kézdíj Laktókóp megkezdte a működését, és hogy az ők tejét is már meg lehet vásárolni a polcokon, a Bertis üzletekbe. Úgyhogy támogatjuk ezt a dolgot, viszont nem csak tőlünk függ. Egyértelmű. Uzsonkafürdőn is van. Igen, tényleg ott is van, meg Árkoson is van egy kis sajtüzem, ahol svájci receptek alapján dolgoznak. Tehát én úgy gondolom, hogy ez a folyamat elindult, és most már egyre több lesz. Csak kellett az első 3-4 próbálkozás, amiből látsák, hogy ez sikeres lett. Nyilván az
sokkal több munkával jár, mint mikor eladod a nyersanyagot, viszont igyekszünk, akárhova elmegyünk kiállításokra, expókra, igyekszünk vinni magunkkal olyan helyi terméket, amit itt dolgoznak fel, így gyártanak, azért, hogy minél szélesebb körben megismerhessék őket. Tavaly voltunk az Országos Mezőgazdasági Kiállításon, oda is vittünk helyi sajtot, vittünk savanyúságokat, tehát olyan termelőket, akik ezt tudták képviselni, mézest. Én csak azt tudom mondani, hogy szeretettel várjuk, hogy a gazdák keressenek meg minket, akár a Székelygazda Szervezet falugazdász kollégáit, akár az Agrosziket, és amennyiben tudunk, megpróbálunk segíteni. Most nyilván, hogy N+1 olyan ágazata lehet a dolognak, amiben tudunk segíteni, de ha mi nem is, akkor megkeressük a rá megfelelő szakembert, segítünk abban, hogy eljusson oda, ahova kellene ez a dolog. Szóval, amikor én elkezdtem húsmarhával foglalkozni, Magyarországon nagyjából egy ilyen zuhanás volt. 90-es években megint édesapámra hivatkozok, aki elég sok állatot forgalmazott, meg eladott ebbe az időszakba, és tudjuk, hogy akkor nagyon sokan felszámolták ezt a állattenyésztést, mint amit is megtörtént, hogy volt egy lefele irányuló tendencia. Aztán, mikor egyetemista voltam, akkor nem is értették, hogy miért akarok húsmarhával foglalkozni, ez már a múlt, nem lesz Magyarországon húsmarha, mérete végzel, stb. Hát majdnem az lett egyébként, mert 25 000 körüli tehén volt a mélypont. Most 200 000 fölött van a létszám, tehát majdnem 10-szeres növekedés volt 20 év alatt. Én nem tudtam ezt előre, tehát nem azért választottam az egyetemen is már ezt a szakágat, meg jártam a világba mindenhol, ahol húsmarhát tartanak, hogy ezt tudtam előre, nem tudtam, de reméltem, meg sejtettem, meg hittem. Ebben meg hiszek mindig abban, amit csinálok, és akkor az segít. De tényleg ezt azért szerintem senki nem gondolta, hogy ennyire komoly fejlődés lesz. És itt is, ezen a vidéken, mikor megyek és nézek körbe, akkor azt látom, hogy nagyon sok legelő adottság a húsmarhának, tehát kell ide a húsmarha, kell ide a legelő állat, és mindenkit arra buzdítok, és örülök annak, hogy lesz egy gyepes előadás, mert a gyepgazdálkodás az alapja az egésznek. Mi is ezt, hogy is mondjam, észrevettük, és az elmúlt években alakítottunk egy gyepgazdálkodási munkacsoportot. Ugye a szarvasmarha tenyésztésben a folyamatos probléma a nyárstáj felvásárlási ára. Ez elmarad, Románia szinten elmarad az európai átlag felvásárlási ártól, ez nálunk a gazdáknak, a tájtermelő gazdáknak nagy problémát okoz. Itt, hogy miért van ez így, ez egy összetett kérdés. Én úgy gondolom, hogy a tájfeldolgozók lévén, hogy külföldi tőke érdekeltségűek, hát valamilyen szinten kartelezve, és kimerem mondani, kartelezve nyomott árat ajánlnak folyamatosan a nagyobb profit reményében. Ezt nem tudják megcsinálni a saját gazdáikkal, gondolunk a francia érdekeltségre, a német érdekeltségre, stb. Ezt a saját gazdáikkal nem tudják megcsinálni, mert ott sokkal erősebb a gazdaszervezkedés és a gazda érdekvédelem, és akkor megcsinálják itt a mi gazdáinkkal. Ez hát mondjam azt, hogy ezt kivédeni nagyon nehéz, és kinyomozni is nagyon nehéz, de meggyőződésem az, hogy sajnos ez a jelenség létezik. Tehát lényegében itt, amit meg tudnánk valósítani, az, hogy a itten megtermelt jó minőségű tejet itt feldolgozva értékesíteni, és ne nyárstájként eladni. Ezt én személy szerint csak a szövetkezeti rendszer kiépítésében és a szövetkezeti rendszeren belül tájfeldolgozó, kisebb, nagyobb tájfeldolgozók létrehozásában látom. Ára is vannak biztató lépések, itt nálunk is és Hargita megyében is. Azért a gazdálkodóknak a mentalitásán lehet változtatni, kell is változtatni, mert ugye hát még mindig él a valamikori TSZ-eknek a negatív tapasztalata, és ezt a folyamatot mi döntéshozók csak katalizálni, gyorsítani tudjuk. Mi az, ami a támogatási rendszerben leginkább megakasztja őket? Bürokrácia. Egy röviden és tisztán bürokrácia, és a támogatási rendszernek a sokaság, vagy az intézkedések sokaságot, nagyon szétszórt
különböző támogatási formák, nagyon szétszórtak a különböző támogatási formákat, valami 150 fajta intézkedés van, csak amit, és akkor a gazdáknak nagyon nehéz ebbe a bürokratikus rendszerbe, ebbe a felfújt támogatási rendszerben, vagy túl komplikált támogatási rendszerben eligazodni. Tehát van olyan eset, sokszor van olyan eset, amikor elvesztenek támogatási formákat azért, mert egyszerűen képtelen kinyomozni, hogy az neki jár-e vagy nem jár. Itt lenne nagyon fontos a tanácsadói rendszer bevezetése, amit ugye a falugazdászaink most már itt legalábbis helyi szinten végeznek, mert a gazdáknak ezt a bürokratikus terhet, meg ezt az eligazodást ebben az egész támogatási rendszerben, ami tényleg folyamatosan változik és szinte követhetetlen, ezt kellene segíteni a gazdák irányába, hogy ezt a részt kiküszöböljék ők csak foglalkozzanak a termeléssel, és ezt a bürokratikus támogatásos rendszer problémát ezt megoldják a falugazdászaink, a szaktanácsadóink. Más dolog, hát igen, ez az államnak a hibája. Ugye mi most azt mondjuk, hogy az állam minél több ilyen bürokratikus és minél több ilyen komplikált rendszert vezet be, annál nehezebb az állampolgárnak. Úgyhogy én azt tudom erre mondani végszóként, hogy ne a gazdák legyenek az államért, hanem az állam legyen a gazdákért. Mennyire ismert egyáltalán itt a gazdák körébe a falugazdászok tevékenysége? Én most már úgy látom, hogy több év munkájának köszönhetően egyre jobban működik ez a falugazdászhálózat. Ezt most már látjuk a úgymond adatbázisainkból is, hogy azért igénybe veszik a gazdák elég gyakran a falugazdászoknak a tevékenységét, a falugazdászok tudását, tanácsadását, a tanácsait, és ez egy pozitív folyamat. Hát még van amit építeni, és van amit építkezni, de működőképessé tettük az elmúlt 4-5 évben, és ez a lényeg, tehát ezek kezdeti lépések voltak. Én úgy látom, úgy érzem, hogy ennek kötelező módon kell működtetni jövőre való tekintettel és fejleszteni. És Kovászna megyében akkor hány falugazdász van, akihez fordulhatnának? Jelen pillanatban 5 falugazdászunk van, akik zónánként tevékenykednek, tehát Erdővidéken 2, Kézdíszéken 1, Orvaiszéken 1, Sepiszéken még 1, és vagyunk mi még a szakemberek, akik közösen velük dolgozunk. A konferencia részeként a vendégek meglátogatták Héa Dezső húsmarha farmját, valamint a legelőn kint lévő szarvasmarhákat. Sarolai húsmarha. Itt fenn a legelőn jelen pillanatban 100 állat plusz a bornyók. Összesen minden estében a farmilán van 400 darab van kb. 160 anyaállat, és a többi bornyó. Hizók, Ince Péter, Komám, ő rángatott ebbe bele engemet 2012-ben. 2006-ban már mondta, hogy kéne, de ugye nem foglalkoztam akkor még vele, 2012-ben aztán vettünk egy állományt 90 darabból, és akkor úgy kezdtük, feljöttünk 160 darab anyaalatra. Október 19-én megyünk most le jövő héten, lovasok vezetik le az autókat, 14 kilométert hajtsuk lefele, és akkor hát kb. Úgy május végéig, ugye 2012-ben, amikor megkezdtük 3-4-ben még, akkor május elején kijöttünk volt már, de ugye azóta átcsúszott és csak június elején tudunk kijönni, mert nincs fű. Az a baj, hogy 5 centis fűre nem tudok kijönni. Ezek olyan nagy étkő állatok, hogyha nincs legalább egy 40 centis fű, fölöslegesen nem jövök ki. És akkor kijövünk májusba, és akkor október közepén vége fele megyünk le. Lenne a takarmányozás, a főbázis az a kukoricasiló. Mivel az idén kevesebb volt a kukorica, ugye akkor vettünk szudáni füvet. És akkor azt is kaszáljuk évben 3-szor lehet azt kaszálni, és azt vigyítsük, a silógödörben van rakva a szudáni, és a silókukorica is. Azt össze van vágva, ugye a gép összevágja, hogy felszedi. Silógödörbe tesszük, akkor berakjuk etetőgépbe, önötetőkocsiba, és amellé még teszünk szalmát, ugye szénát, melázt teszünk még bele, összekever, és a gép akkor kiosz a porcióra. 45 kilót, amelyeknek bornyaik vannak, és 25 kilót, amelyek vámások. Azoknak többet nem adunk, hogy a bornya ne nőjön meg benne.
A szudáni fűről arról mit kell tudni? Gondolom nem olyan elterjedt. Nem olyan elterjedt, Magyarországról onnan vettem az általában, onnat mondtak nekem, hogy próbáljam meg, ugye, mert ez egy olyan takarmány, hogy a szárazság, ugye az idén szárazság volt, azért már a harmadikot kezdjük, vágjuk minyalmos le. Az utolsó gyengén nőtt, ugye lehet, hogy hidegebb is volt, és azért nem nőtt annyira, de az első két kaszálás olyan 20 tonnát hozott hektáronként. És ugye azt kell tudni, hogy azt meg kell az elsőt várni, nem tudom, biztos 70-80 centit lépje át, akkor lehet levágni a mérgező az előtte. És mi nem takarjuk fel, hanem besilózzuk silógödörbe, és akkor ezt azért is csináljuk, ugye, mert lenne a legelőket, tehenesek, jósok, mielőtt kimennénk a legelőre, vagy mielőtt lejönnénk, addig, vagy kaszálni akarunk, addig meg van töltve az egész mező. És akkor mi nem tudunk kaszálni, sarjú nem lesz, mert késő lesz a széna, későre nő meg a színei levágjuk, ezért felszántunk mindent, és szudáni füvet teszünk bele, mert akkor így legalább csak mi használjuk el. Fedezés úgy történik, hogy van 6 fajbika, amiben egyetlen szoktunk tartani őszre, azt is elmondom később, hogy miért. A 6 bika májusban, amikor kérnek a tájnak, akkor kérne a 4 bika ki szokott jönni velük. Azok körülbelül szeptember közepéig vannak közöttük. Azok ott itt természetesen fedeződnek be. Ha kell, akkor kihozunk még egy bikát pluszba. Amikor elmenjünk a legelőre, akkor csinálunk egy kontrollt nekük, vermenségi tesztet, az állatorvos megnézi, amelyek üresek, külön udvarba vannak rakva, és akkor amelyik bika nem maradt, azt betesszük közéjük. Mert általában egy olyan, mondjam azt, egy olyan 80%, 85-90 beszokott fedeződni, de 10-15% marad üresen, és akkor azt a bika befedezi. Na, ezen kívül még van a 160-ból, ugye már vagy jó 7-8 éve csináljuk a mesterséges megtermékenyítést francia spermából. És akkor azt az állatorvos megvettük közösen, kinéztük, melyik bikától vegyük meg, francia bikáktól, és úgymond szerintünk melyik a legjobb állat, legjobb anya jobban nevel, azok ott a farmon általában egy olyan 20-30%-ot igyekszünk mesterségesen befedezni. Azok az állatok nem jönnek el legelőre bornyukkal, azok lán szoktak maradni. A bikabornyuk főleg, a tejinbornyuk kijönnek, a bikabornyuk lemaradnak, ugye, mert itt is van szaporulat, de nem mindegy, hogy lennesznek és jobban híznak, vagy itt fenn nem esznek rendesen. Pedig ott lán van az óvoda a víznél, ott rendesen itt is liszt van, kint be lehet menni, csak nem mindegyik megy be, erőszakkal nem tudjuk bevinni őket. Milyen gyakran kell cserélniük a bikákat? Hát a bikákat 10 éves bikám is volt, amelyik még dolgozott. Azt kell tudni, 6 éves koráig kap egy bika támogatást, állami támogatást, vagy uniós támogatást. Ha bírja, 10 éves korban is lehet, de mivel nagy testű állatokon is, vagy bika, az 560 kilós bika is volt nekem, úgyhogy 10 év után már nem bírt a lábait. És akkor volt 12 éves bikám is, de általában 8-10 év leszoktuk cserélni általában. Nagy a súly testtömeg, kinyarkalnak, meredek is van, sáros hely is van, köves hely is van, le is sérülnek, minden évben van sérülés és lábukkal, ugye, mert vagy belép egy tuskóba, vagy egy kőbe, vagy száraz gajra. Betegség az ennél a fajnál, hát nyilván mindeniknél szokott. Mindegyiknél van, de nem jellemző. Nem, nincs probléma, elég szívósok. Ugye kint is elegön, ugye az angusznak az a probléma, hogy nekük a szemükkel, hogyha légy bele tojik, akkor a szemmel baj van. Ezeknek nincs baj, ilyen problémájuk nincs. Látom meleg miatt a fekete, az angusz feketén nehezen bírja a meleget, ezekkel az sincs ilyen baj, nincs velük a betegség. A kezelések vannak, megcsinálják az évi kezeléseket. Borjuknál van ugye, hogy általában szokott lenni minden húsmarnál van fosás a borjuknál, azokat is próbáljuk kezelni, de nem volt a minimális most már, ami van. És az értékesítés az hogy történik? Tehát van-e jó piac itt országon belül? Nincs. Akkor külföldre értékesíti? Hát az úgy történik, hogy ha fajbikát tudok felnevelni, ugye az első év óta tavaly felneveltünk, hogy neveltünk minden évben, tavaly eladtunk, vagy 12 fajbikát, ugye azt 3-3500-3700 euróig értékesítettük darabját. De az 10-12 vagy 8, amennyi lesz egy évben. Általában úgy lenne érdemes eladni az állatot 500-600 kilóson, elad egy 17-18 kilós súlyba, 19-be. De ez a piac nincs itt még. Amit eladunk, azok a törökök jönnek, azok szoktak vinni. Tavaly adtak, úgy hiszem 18 light, az idén 17,3-at adtak, olyan 300-320 kiló átragra.
Az ünőbornyokat azokat pedig értékesíteni az ember Romániában milyen fajállatnak, de az idén például megkeresés nem nagyon volt. Ugye én is megtartottam 35 darabot, de még ott vannak a farmon. Úgyhogy igazából, ha csinálsz egy számítást, hogy a 320 kilósan eladod 18-ban, 17-30-ban, vagy felneveled 500-600 kilósra, és adnak érte 12 light, vagy 13-at, akkor ha megszólod azt a pár hónapot 50 euró valamivel kerül a havi tartása, akkor azt mondod, hogy nem kínálok 50 euróért még 6 hónapot, hanem eladom ilyen kicsikén. Ilyen kicsikén. Igen. Nincs Romániában, nincs akkora húskereset, mint nyugaton. Nyilván megvan egy minimális darabszám, miután egyáltalán jövedelmezővé válik ez az állattartás. Hát nem tudom, hogy jövedelmező, meg az a számolók én is, ugye, hogyha felszámolsz minden költséget, amortizációt, farmnak, mindent felszámolsz, akkor lát, hogy nem pluszban, mínuszban vagy. De az csak azt számolod, hogy nem számolt fel a könyvelési költségeket, csak azt, amit fizetést kiadta, a költségeid voltak, vállalateladás, akkor azt mondom, hogy valamennyit kell megmarad. De ez több kéne megmaradjon ennyi munka mellett. Az emberekkel, akikkel dolgoztatnia kell, mert nyilván egy ekkora állományhoz azért kell egy jó csapat, aki elvégzi a munkát. Gondolom itt is az a legnagyobb probléma, hogy nem találni. Nekem a gépészem, aki nálam van, az ugye a másik cégemnél volt, ma miatt 18 éve nálam volt, csak kijött a városról falura. Azt mondta, jobb neki, jobban szereti. Attiláik, a kék ruhás, a felesége itt vannak már 8 éve. Úgyhogy elég lehet a környéken nem lehet kapni olyat, aki 8 éve egy helyen megvan. Vannak rigói, nekem is vannak. Próbáljuk egymást simítani, inkább én is hallgatok, hogy ne veszekedjek velük. Nem vagyok a nagy legény, mint régen, hogy rájuk szólok és hoppá, most már kicsit az ember fékezze magát. És a Jóska bácsi az most jött, ugye megy nyugdíjba, van még egy gépészünk, az a tavaly előtt jött, úgyhogy azt mondom, hogy vannak 6 a farmon, akiből egy ember, 2 új, a többiek régiek. Vannak nézeteltérések köztük is, vannak széttudás is köztük is, de együtt kell megcsinálják, csinálják. Így különvéve mindegyik megcsinál jól. Elvégzik a munkát, nincs sok bajom, ide is közben kijövök, kedvem van, szétnézek, nem kell kifosok minden percen, most mivel elment a parszal, itt hagyta az állatokat, olyanok vannak, hogy kijöns, az állatokat hagyta, és elment. Vagy a farmon is nincs ilyen probléma, ugye. Nemesítésre gondolkodott-e, hogy arra helyezze a hangsúlyt, mert ugye ezek szerint a tenyészbikákat azért sokkal jobb. Ha szeretnék foglalkozni, mert szeretném minél többen, minél jobban belemélyedni ebben, csak ugye, hogy beszéltük ott a gyűlésben, és mikor lá volt, igazából normálisan az állam is segíthetne egy annyiba, hogy aki nemesítéssel foglalkozik, ugye most egy kalap alá van téve. Akinek mettisze van, vagy fajállatja van, ugyanazt a pénzt kapja meg. Semmiben se különbzik. Ha lenne nemesítést csinálsz, akkor kicsit kéne nézni, hát ne hoztál bikát, kicsit a fajt almányt növeled, akkor kicsit más pénzt kéne adjanak azoknak. De egyelőre ugyanabban a kalapban vagyunk. Én végzem a dolgomat, nemesítünk, próbálkozunk, növeljük a genetikát, mit eladtam bikákat mindenfele meg vannak elégedve, nem panaszkodom még senki se, jámbarálatokat adunk el, lenne a farm is van, ki van örökké válogatva, 8-10-15 darab, amelyik szimpatikus, megfelel a standardoknak, az marad, amelyik közben kicsit rázza a fejét, vagy próbálkozik, az megy a vágóidra, már nincs vele mit kezdeni, abból nem lesz nyugodt bika. Ha úgy kellene jellemezni ezt a fajt, mit mondana el róla? Tehát olyan békés állatoknak tűnnek azért? Békés állat nincs baj, jól híznak, a bornyuk azok nagyon jó híznak, jó hozamot hoznak, avval sincs baj. Megvan velünk is hóbort. Nagyon védik az állatborjaikat. Én is jártam pont a múlt héten, meg ugye egy tegnap meg sose bornyozott ikret, 7. bórinál most oda mentem, oda akartam menni, nem rám támadott. És kutya máskor sose volt semmi, megsimogattam minden. Van bennük ilyen ösztön. De az biztos könnyebb, mint a tejelő marha. Egyszerűbb, nem kell reggel fejkelni 4 órakor, 8-kor etettünk, hanem 9-kor. Munkát elvégeztet, 2-3 órát elvégeztet, 8-kor bementek a legények, olyan is, hogy 10-kor hazamentek télen. Úgyhogy nem kell reggel fájni, este fájni, nincsenek ilyen problémák. Ebből a szempontból könnyebb. Hát egy picivel kevesebb a kötöttség, egy nagyon igen. Annyi az egész társaiknak van minden hónapban pénzük. Nekem van pénz, amikor adom a bornyukat egy évben 2-szer. Úgyhogy ők tudnak élni minden hónapban a pénzből, biztos nekük se elég, mert ők is panaszkodnak egyfolytában, egy kávéssal, mit adnak tejét. De hát kell szeretni is. Én szeretem, mert bent a városban az évvállalkozások, ide kijövök, sétálok, gombászok, doktor úrral, sokszor is elfeszünk 3 óra, azt és nem veszük észre. Eltelik, úgyhogy.